karakter amúgy. Szóval, hogy Hát te nem látod, csak én. igen. Igen. És te egy szőke lány leszel itt is. Nem. De ne Hát nem figyelj. láttál a szerep? Nem, amúgy nem figyeltem, magamra koncentráltam, bocsika. Hol a Ki kókusz? kéne nyomnom az elit. Nem, én nem hallom. Ja, nem azért, hanem hogy féljek. Ja igen, hát amúgy igen. Most érted, ha már nyomjuk. Oké, itt vagyok. Na, Na, aha, ez nagyon jó. És itt vannak dolgok. igen, de légy szíves, kicsit maradj csendben, hadd mondjam el, jó? Jó. Na, ami mindenképp kell, az itt van, ez a lámpa. Ez a fekete. És melyikkel veszem fel? De nem Aha, az, nem az, dobd el, nem az. Tudtam, hogy rosszat fogsz felvenni. Az De UV lámpa, dobd el, és G-vel. G-vel dobom el. De csak így a Mhm. földre? Igen. Oké. Akkor melyik az UV? Ja, ez a nagy, ez más fajta. Ez a sima lámpa. F-fel veszel fel minden. Azt hiszem. Ugye? Ez is ilyen is, igen. Úristen. Dani, Ez nem sem. az. Itt lent. Túlszánökszik. Esküszöm, hogy nem. Hol? Melyik van? Aha, ez jó. De ez miért kell? Ja, hogy lássunk. Hát sötét lesz benne. Vagyis szerintem amatőrben is sötét, de nem baj. Aha. Na, szóval ez a fő kellék, ez mindig fog kelleni. És ez micsoda? Dobd el. Hát, Szóval az elején... Jó, tudod, mit néz körbe? Köszönöm. Hát úgyse nyugszok. Ez is valami lámpaszerűség. Nem, ez se lámpa. Nem, az mikrofon. Van itt, Parabolikus mikrofon. van itt gyertyák. Tényleg nekem, figyelj, ez teljesen új. Hogy kell eldobni? Ja, igen. És már nem tudom visszarakni de- a polcra. Nem, kupit csinálsz. Mi hú, de. Hát mondom, kupit csinálsz. Az micsoda? A kupi? Ja, hogy kupit csinálok. Azért, hogy kopit. Igen, gyufa. Hát ez csak legyen nálunk, nem? De most nem kell az. Basz, meg Mit csináltál? meggyújtottam. Nem baj. Jó. Nem tudom mit felgyújtani a kérót mi. Nem. Csak a gyertyához van. És le tudlak sokkolni? Mert hogy ez sokkoló, gondolom. Az nem, az EMF, és Nem, ez amúgy az fog kelleni nem tudlak az elején. ezzel fejbe kúrni? Nem. Te miért szeretnél ilyen csúnya dolgokat velem? Hát ennél csak sokkal csúnyábbakat. Na mindegy, elemlámpát veszek még egyszer. Ja, az már van. Hogy kapcsolom ki? A jobb egérgombbal. Aha, oké. Figyelek. Azt most, ha elpörgeted, nyilván a görgővel, akkor meg tével tudod kapcsolgatni. Nagyon fasza. Oké. Na, vedd fel a földről ezt a valamit, az elmefet. De nem tudom visszahozni. Vagy... Ja, de. Mit vegyek fel? Ezt? Itt ez, amit sokkolónak hívtam. Itt van. Aha. Úgy. És az sipol is, meg pirosan jelez, hogyha... Hát, hogyha jelenség van. Ha, szóval majd így kileng. Ez ilyen detektor. Igen, de... Nyisd meg a J betűt. Igen. Itt van olyan, hogy bizonyítékok. Igen. Látom. És itt vannak azt a... Igen. Be kell karikáznom valamelyiket. Még nem. De most nevettél, vagy ásítottál? Nevettem. De miért? Szeretném tudni, hogy mi olyan vicces. Fura így magyarázni. Olyan, mintha oktatnék. Hát igen, most azt csinálod, tényleg. Mármint, hogy a munkába. Igen, vakon vagy. Szóval... Egy keret azért ez legyen nálunk, nem? Kicsit nyugodj már, olyan hiperaktív vagy, nem mozogjál már jobbra-balra. De vagyok. Nyisd meg a J betűt. Igen, bizonyítékok. Igen, és ott van, hogy EMF mérő 5-ös szint. Pipálom be. Az... de ne pipáld be! Jó. Akkor nem pipálom be. Csak akkor, hogyha ami a kezedben van, az pirosan jelez. Az az 5. szint. Jó. Az ultraibolya, az a
kéznyom, vagy ujjlenyomat, vagy ilyesmi, amit az UV-val tudsz megnézni. Amit az előbb fogtál meg először a kezedbe. De akkor az most legyen nálam, azt vigyük. Hát egyszerre csak 3 dolog lehet nálad, úgyhogy majd elosztjuk. Ja, pont ezt akartam Azt- mondani, hogy úgy kéne, hogy akkor mind a kettőnknél külön cuccok legyenek, nem? Igen, mert sem értem, hogy ugyanazokat vigyük. Jó. Na, jaj, ezt benyomtad azért. Igen, hogy Spirit barát- boxot. ugye? Na, a szellemírás az a könyv, le kell rakni a földre, amivel az előbb fejbe akartál baszni. Mi az, egy tégla volt? Az egy könyv, Ja. és abban is van szellemírás. A fagyos hőmérséklet azt nyilván a hőmérővel kell megnézni. A DOTS projektor, azt is fogtad az előbb a kezedbe. Hol van? Itt, nézd. Ez a zöld pöttyös. Ez a DOTS. És ha ezen átsétál, akkor DOTS projektor van. És akkor azt pipálom be a jobb egér, vagy mi jével. Igen. A szellemgömb, azt majd ha viszünk be kamerát, azt itt tudod a monitoron nézni, vagy amúgy úgy is lehet, hogyha jobb. Hát ezek szarkamerák, na mindegy, majd megmutatom ezt később. És az utolsó az a Spirit Box, amit az előbb benyomtál, ami zúgott. Aha, igen. Az, hát válaszol. Vagy nem. Igen, ez a kérdéseket lehet neki feltenni. Igen. Jó, menjünk, én azt mondom, a mondó vagyok. Jó, de kevés tudsz van nálad, csak 2, nem? Nem, van nem egy ez a detektor, ez, Az EMF, igen. lámpa, meg a könyv. Jó, én viszek fényképezőgépet. Azaz nagy szükség van rá. Ja, meg itt a hőmérő. Amúgy igen, mert nézd, itt vannak ilyen mellékküldetések, és például itt van, hogy készíts 3 egyedi fényképet egy fényképezőgéppel. Egy csapatod egyik tagja meneküljön el, készítsen. Oké. És mi az EMF? Az maga a szellemek? Ezt hol látod? Ja, nem. Az az, ami a kezedben van. Görgés egy kicsit. Már nem látom, mi van a kezedben. Még egyet? Ez. Ez az EMF, aha. Uh-huh. Menjünk. Na, És itt a kulcs, melyikkel ez fel... Mit csinálsz? ütök? Melyikkel ütök? Ha jön valami gonosz. Jaj, mondom. Hát itt csak szaladsz. Jó, de hát, hogy meg kell magamat védeni, akkor mit csinálok? Elbújsz. Köszönöm szépen. Ez hatékony. Én szerintem ezt játszottam egyszer. Csukjuk csak fel a villanyokat. Én már itt voltam. Oké, de ne az összeset, mert lekapcsolja. Most 5 percig nem csinálhat semmit. Kurva hangos amúgy nekem a játék, és meg fogok ijedni nagyon. Ez ugye jó. Itt egy Teddy mackó. Te ezt játszottunk Gyere. valakivel? Hogy ne játszottam, Hogy tudod hány órán van benne? Nem akarom tudni. Ennyi. 175. Az fasza. És fajon? Na, gyere. Hát azt onnan tudjam. Gyere. 2000. Itt van ilyen csont a földön, ezt mindig felneved? Hopp. Ez mi? Hát ami a kezedben van, hányas volt? Ne görgesd el. Elgörgöztem, megijedtem. Jaj, mondom. Ez így nem lesz jó. Szóval mit csinálok itt? Ja, ez Na, itt Igen, Jaj, Istenem. ez jó lesz. Szóval ezt a csontot, itt van a... Hányas az EMF? Ne kapcsold ki! Egyes, kék. Nem itt van, meg kell keresni. Hol a szellem? Mindegy, megcsinálom akkor én ezt a szaros... Nem, jövök. Már felvettem, mindegy. Mindig le kell fotózni a taláscsontot a földön, aztán fel kell venni. Amúgy biztos, hogy itt lesz a szobája. És hiába megyünk el. Fix itt van. És figyelj már, hogyha nekem már nincs nálam fényképezőgép, akkor akkor hogy fényképezzem le? Szóval ez muszáj, hogy nálam legyen? Single playerben mit csinálnék? Hát, úgyis lesz fényképezőgéped. De miért játszanál egyedül, normális vagy? Nem lehet egyedül? Ez csak a... Hát dehogy nem, de hát azt csak a pszichopaták csinálják. Tényleg? Hát én fél GTA-t is egyedül ilyen. Tudok gitározni. Hülye. Ó, Na mindegy. Én itt nagyon fogom szépen szólt. csukni a villanyt valahogy. De ez nem is villanykapcsoló. De Jó. Jó. Most bekapcsolva hagyom ezt a szart.
Figyelek. Á, Csak biztos, hogy itt van ebben a szobában. És most mit akarunk csinálni? Na, Lefényképezni? hát... Nem. Be kell pakolni a cuccokat. Dob be ide az elmefet. Hova lettél? Itt vagyok. Ja, itt vagy. Dob be ide az elmefet, meg a... Milyen? Nem láttam. Kék? Ez nem kék. Jó, de minket csak az érdekel, hogyha piros az az 5-ös elmef. Dob le G-vel a földre. Igen? A könyvet meg azt hiszem F-fel tedd le. A földre. Inkább. Nem jó az ágyon. De ne G-vel, F-fel, hogy ki legyen nyitva. Aha. Úgy. De Na, akkor, és ledobom. akkor várj, ezt is tudom F-ezni is? Nem, ezt nem tudom csak G-zni. Ugye? De akkor ennél nincs, hogy bekapcsolt állapot, vagy ilyenkor be van kapcsolva? Hát ha világít zölden, akkor be van kapcsolva. Ha világít. Jó, na akkor mehetünk. Gyere. Itt egy cipő. De várjál, itt a fiókokban ne nézzünk szét. Ez nem gyűjtegetős játék. Hát, ki tudja. Nem ugrik ki belőle semmi. Nem. Oké. Hova lettél? Itt vagyok. Nehogy egyedül. Na most be kell vinni egy kamerát. Vagyis nem, vihetünk be többet is igazából. Én megviszek egy doct. Azt kicsit dob le a földre F-fel. G-vel És- dobtam. Ja, G-vel. Oké. Itt vegyél fel egy kamerát, Ja, igen, mert az csak az egy- állvány. Igen, ezt akartam mondani, hogy... Aha, és hol a kamera? Itt ez a Ide. szürke, itt van mellettem. De faszom. És F-fel tedd rá az állványra, és akkor itt csak egy helyet foglal. Meg hozz egy UV lámpát is. Még van nálad egy hely. 2. Ja nem, mert kell a videónak, oké. Ez Úgy. lesz ez. Hogy veszem fel? Bazd meg. F, nem? G, H, mi van? Oké. Most jó vagyok, azt hiszem. Jó. Szól a rádió. Valaki beszélt, ja. Ott az órás rádió szól. Na, nyomd be a... Ha a kezedbe veszed, a hideg van, mert látom. És írt a könyvbe is. A kurva anyját. Mi a baj? Itt rezgett a fülembe a... Hallod, a fal így füstöl, vagy én nem tudom mi. Na, ez a lehelleted. Fázol. Ja, jó. Na de... Ez mi a geci? Úristen, de megjöttem. Aj. Nem akarom ezt. De én egyszer itt amúgy bejöttem ide a gyerekszobába. Miért? Gyere, itt van Hányos egy az elme? aranyos kis nyuszi. Szóval, gyere ide kicsit vissza. Hú, de sok minden történik. Na, írt a könyvbe. Látod, ez a Krix-Krax, az előbb még üres volt. Bazd meg, tényleg. És azt vedd fel a fényképezőgépet. Itt van a földön, a kamera mellett. Igen. És fényképezzem le. Fotózd le, igen. De rá kéne zoomolnom, nem? Most miért nem tudok felállni? Na, Megbírni. Nem. Nem kell rá zoomolnom valahogy? de nem. Ja, csak ennyi. Jó, lefényképeztem. Mhm. És tedd le mondjuk a folyosóra az állványos kamerádat. De hol az állványom? Hát nem, hova lett? Ez egy jó kérdés, behoztam. Jaj, várjál. Jaj, rossz. Jaj, én szuszogok, remélem. Itt hagytad, de hogy hagytad itt? Ja, ezt nem görgetheted el, ez csak a kezedbe lehet. Tedd le, rárakom a közét. És akkor... De rajta van. Nem. De akkor mi van nála még egy kamera? Akkor neked ez kell? Ez a fényképezőgép. Jó, hogy ez külön, értem.
Recordingolom éppen a történteket. Hova tegyem a kamerát? Amúgy itt tartottunk, hogy ezt rakjam le. Én szerintem ide a folyosó végébe, úgyhogy F-fel tudod irányítani, hogy merre nézzen. Hosszan nyomod az F-et. Azt hiszem. Hogy mi? Nem tudom, most nyomom folyamat az F-et, de nem csinál semmit. Akkor kicsit adod a léci, hadd nézzen. Nem tudom. Valami Mindegy, más csak betűt próbálj. ledobjuk ide, így jó lesz. Arra néz, az a lényeg. Biztos jó lesz? Aha. Oké. Meg kell nézni a hőmérőt. Gyere kicsit be, hadd mutassam meg ezt is. Látod a lehelleted amúgy, az a füst, amit mondtál az előbb. De ha megfogod a kezedbe a hőmérőt, ott látod, hogy 0 és 5 fok között van valahol, azt hiszem. Tehát nem fagyos. Igen, 0 és 5 fok között van most. Úgyhogy ez nem evidence, vagy... mi a neve? Bizonyíték. Jaj. Ezt le akarom valahol rakni, ahol látjuk is. Még az asztalra. Be lehet kapcsolni a monitor, de fasza. Na, ez így jó. Azt hiszem, nagyjából. Csak a monitort kinyomod, mert rossz lesz a kamerán. Mi lesz rossz? Kamerán, majd meglátod. Az UV itt van nálad? Ja, ott van a kezedben. Világíts rá a szekrény ajtóra. Nyisd ki, és úgy is. Várj, kicsit szűkösen vagyunk. Nem tudok ugrani? Nem. De nincs amúgy semmi lila. És itt a villanykapcsoló. Nem lila lesz, amúgy zöld. Vagy a bejár, vagy mi ez a szobaajtó. De bárhol lehet? Hát ajtókon, vagy ablakon. 3-as. Aha. Tehát nincs itt. De ezt odaadom neked, mit szólsz? Hol van? Ott vele dobtam. Jaj. Megnyugtatna egy balta vagy egy pisztoly lenne a kezemben amúgy. Hát ezt gondoltam. De nem lehet valami fegyverzetet? És hogy szeretnél ártani a szellemnek? Na gyere, megnézzük a kamerákat kint. De várjál, az jobb kérdés, hogy ő hogy akar ártani nekünk. Hát ő simán. De meg tud ölni például. Persze. Hát ez nagyon jó lesz. Amúgy nálam az semmi nincs most konkrétan. Vigyük be ezt, Léci. A kérdéseset. Jó, csak előbb hadd mutassam ezt meg. Itt tudsz váltani a videókamerák között. 2 van bent, ugye? És a célszerű azt, ahol a szobája van. És itt ilyen kis porszerű valamik szállnak, hogyha szellemgömb van. Figyelek amúgy. De most nincs semmi. Na, használjuk azt a Spirit Boxot. Jó. De most ne vigyünk be valamit? Beviszem ezt a... nem tudom. Ja, ez egy sima lámpa, nem azt viszem be valami izgibbet. Ez micsoda? Ez mi? Szerintem mozgásérzékelő. Aha, Most mozgásérzékelő. viszek be mozgásérzékelőt, meg egy izét. Ez micsoda? Öv. Nem, ezt le se tudom. Vagy mi ez? Ez egy mikrofon. Jó, azt is viszek be. Egy mikrofont, egy spirit boxot, meg egy mozgásérzékelőt. Jó. Gyere, ne hagyd egyedül. Még Itt mindig vagyok. beszél, ez egy szar. Le kéne fotózni, csak nem tudom, hol dobtam a... Jaj, bassz meg, rossz szobába jöttem. Kurva életben. Amúgy, hogyha elkezd huntolni, vadászni, akkor egy szekrénybe kell bújni, az a legjobb opció. Mondjuk, ami itt van a folyosón. És hogy a dielet mondjuk most rámegyek, hogy hány éves vagy.
Hát beszélni fog konkrétan. Anyád, az beszarok, hogyha itt megszólal valami. Ö, magadra hagylak, mert csak egyedül lévő Há? embernek válaszol. Ja, tényleg? Igen. De itt leszek, nézd, csak itt vagyok. Várjál. Leraktam a mikrofont F-fel, ügyes vagyok. De mi Hát a de hogy nem fasz? tudsz hozzá beszélni. Mi, nem tudja, hogy mikrofon van, vagy mi? Én leraktam az ágyra. Oda. De úgy tudsz ilyen izésen beszélni vele? Működik a Spirit Box, aha. Működik a Spirit Box, ott van, pirosan Baj van. Füst van, haló. Gyere már vissza. Én nem tudom, bemegyek a szekrénybe, az a biztos. De ez a leherleted nem füst. Hányasa? Persze. Na persze, biztosan lehelletem. Neked milyenre van beállítva a Spirit Boxod? Hogy amikor benyomod, ilyen írás van, vagy... Tegyél fel egy kérdést, barátságos vagy hol vagy, hány éves vagy? Ja, igen, akkor nem kell beszélni hozzá, mert És máshogy van beállítva. Igen. Ja, mert hogy konkrétan beszélnem kéne a számmal. Hát van olyan is, de azt különbe kell állítani. Ja, hogy ez a szám, oké. Oké, figyelek. Feldolgoztam a történteket. Beszélgess vele. Hát, mit mondjak neki? Hogy barátságos vagy, meg ilyenek? Nyom, Válaszol, tesó. beszélt. Mit mond? In a tragic death. Na gyere ki egy kicsit. Igen. Most éppen kommunikálni. Jaj, te nyitottál ki valamit, remélem. Nem én voltam. Én kint vagyok. Ez most komoly, mert hogy kapcsolgatják a villanyt. Mondom, én itt állok kint a ház előtt. Megnyugtatna, hogyha itt lennél. Hát de mondtam, hogy gyere ki. Várjál. Jó, ez valami izé. Ez nem is videókamera, hanem ilyen... Nem tudom, te lépkedsz? Most én igen. Jó, de... Hol vagy? Szóljál már ilyenkor, itt vagyok a szobába. És nézd, figyelj. Hogyha ezt lerakom, akkor az ilyen. Hát de ne a földre, hanem a falra. Hát, valami zenélni kezdett. Aha. Na most figyelek. Eldobtam a Spirit Boxomon. Hova lett? Nem. Nem raktam be a szekrény? Hova dobtad? Fú, nem tudom. Ja, nálam van. Bocsánat. Hallod ezt? Megjelent, igen, ott van. Az ablak előtt. Mi van? Hol? Ott van az ablak előtt. Anyád! Várjál már, most egy kicsit horrorjátékot játszunk. És most ilyenkor mizu? Gyere ki egy kicsit. Könyvet meg kéne csinálni, csak nem akarom, hogy hántoljon közben. Jó, tűnne a friss levegő. Igen, itt vagyok. Úristen, pont elkezdett hántolni. Micsoda, tényleg? Akkor Te kinyissam meg az pont ajtót? kijöttél, nem tudod kinyitni. De pont kijöttél rajta. Meghaltam volna? Ki tudom Hát lehet, nyitni? ha nem bújsz el. Mert most már vége is van. De ez mi, hogy hantol, hogy meghalok? Hát el tud kapni hántolás közben, igen. Hát de akkor nem lett barátságos. Hát soha nem barátságos. Ja, az fasza. Na, nyomd meg a J betűt, és a bizonyítékokat jelöld be. EMF mérőt összint. Nem? Spirit Box. Igen. Meg a szellemírás. Ó, oké. És fagyos nem volt a hőmérséklet. Én amúgy kicsit félek. EMF mérő 5-ös szint. Nem üzelt ki addig. Becsukjam a bejárati ajtót? Hántol! Fuss! De hogy? Halló?
Nem nyílik az ajtó. Baj van. Liza! Liza! Hol van? Szerintem most meghalok. Meghaltam. Meg. Te is itt vagy. Úristen. Hát én túléltem, hát a bejárati ajtó ilyenkor nem nyílik, le arra akar futni. Amúgy- De várjál, mert én hol a faszba vagyok. De akkor most én is túléltem? Nem, te a szellemvilágban vagy most. Mi, te is itt vagy mellettem? Hát nem vagyok ott, én nem látlak téged, csak te látsz engem. Ez most komoly. Mi bementünk együtt a izébe, visszajöttünk ide. Ne szopass el, hogy az, te vagy. Hát itt vagy. Hát én vagyok, te látsz engem, de én nem látlak téged. Ja, jó. Ja. Akkor én most meghaltam. Nagyszerű. Hát meg igen, sajnos. És akkor Ja, most azt lehet el kellett volna mondanom. hogy? Hát, hogy nem tudsz kimenni a bejárati ajtón, Hát ha igen, hántól. ez- Bár de ezt mondtam az előbb. Nem mondtad. Jaj, sajnálom. Ma mindegy. Félek. Ott van a halott testem. Jó, inkább segíts, hogyha hántol. Jó, figyeld, hogy mit csinál. Minden tiszta pókáló, annyit elmondom. Aj. Félek egyedül. Itt vagyok. Itt vagyok. Jaj, kurva anyját. Hova menjek? Hát a szobájában legyél inkább. Ez a szobája, ugye? Aha. Keci? Úgyis csak 4-es a szoros elme. Na várj, egy kicsit át kell gondolnom az életem. Ezt te hogy látod? Micsoda? Anyás? Hát oda mentem és megnéztem. Ja, pontok jelzik. Egy sárga pont. Dobálja a kamerát. Aj már! Jó nagy ház, geci. Ez a legkisebb. De ebbe voltam egyszer, igen. Hány százalék? Itt van gyógyszer, Nem tudom, és mikor. akkor feljebb kimegyek a furgonba, vagy mi ez. Jaj. Amúgy én már nem is tudom a tárgyakat felvenni, meg semmi. Hát azokat nem, de amúgy minden mást fel tudsz venni, ami így a maphoz tartozik. Aj, melyik? hagyd már! Gépek, Én ezt nem akarom elhinni. vagy? De például a furgonból nem tudok semmit felvenni. Nem, mert mondom, ami a map... Kussolj már. Mármint nem te. Tudom, de hol megyek? Most már ben vagyok a szobájába. Amúgy így ketten nem para játszani. Jó, egy kicsit most kirázott a hideg, de még... De... Nem én voltam. Tudom, te nem tudod lekapcsolni. De le tudom. Ja nem, de nem tudom. Remélem legközelebb én fogok meghalni. Először nem te. Hát az nagyszerű az, hogy én... ne. És ez most meddig tartunk meg, nem találod? Hát még kéne találni a harmadik evidence-t. Bazd meg, fagyos a hő. Hát akkor ott van, akkor megvan. Nem? De... Ez egy moroi. Hm? De bepipál? Jelölt be a... Igen, a fagyos hőt. Ez egy marai. És akkor... Igen. Igen, És akkor Karikáztam. kész, most mehetünk. hova? Hát el, a következő pályára. Hát de jó. Hát és senki nem nyugtázza, hogy igen, igazad volt. Hát majd a végén. Micsoda? Várjál. Mehetünk? Bejelölted? Nem, hagyd dolgozzam már fel az infókat, amúgy de várj. Várj egy kicsit. Szóval igen, Szellemírás, Spiritbox, fagyos hő, morai, bekarikáztam, nagyon jó. Az ügy, kinek halsz egyedül lévő embereknek, szóval nem mindegyik, de itt ezen a pályán most igen. Valaki meneküljön meg, azt megvan. Ki vagyunk pipálva, ezeket te pipáltad ki?
Nem, hát a játék De magától. hogy ezt magától kipipálja. Jó, csak már nem nagyon adott visszajelzést azzal kapcsolatban se, hogy most akkor marai vagy nem marai. Hát mondom, azt majd mindjárt a végén meglátjuk, hogy igazunk volt-e vagy sem. Te józan vagy 98%-ig hangérzékelő. Jó, nyomjuk. Mehetünk? Igen. És amúgy ez csak amatőr volt. És most újra megjelentem nálad. Nem, nem vagy itt. Inicializálás. Megnézem először is, hogy felvettem a videót, mert amúgy remélem, hogy igen.